This is Bachata Podcast, all about bachata. Köszöntünk mindenkit a Bachata Podcast mai adásában. Az én nevem Cortez Sebastián. Én pedig Brunner Gábor vagyok. Brumi, sziasztok! Sziasztok! A mai adásban a socialról, vagyis a buliról fogunk beszélgetni. Hát igen, és ilyenkor szokott jönni az a kérdés, hogy miért nem mondjuk azt, hogy buli, miért fogalmazunk úgy valamiről, hogy social, miért nem lehet azt mondani erre, hogy A vagy B, vagy miért nem lehet mondani inkább az A-t, mint hogy buli. Erre igazából nagyon nincsen válasz, ez így benne maradt a tudatba, de hogyha bármilyen interjúkat hallgattok, akik úgy fogalmaznak, hogy social, az erre van. Mindent úgy egybe foglal maga ez a név, hogy bulizni, és az, hogy közösségbe megyek, az, hogy ott vagyok az emberekkel. Igen, voltaképpen én azért találom ezt egy nagyon jó kifejezésnek, mert szemben mondjuk egy diszkóval, ahova tényleg a saját baráti társágommal megyek, vagy a saját partneremmel is vele töltöm az egész estét, itt kifejezetten egy olyan táncos eseményről van szó, ahol keresztbe kasul mindenkit felkér, ismeretlenül ismerősöket, bárkit. És ugye nagyon sok olyan téma van, amit ma érinteni is fogunk, ami szerintem nektek is kérdőjel, vagy éppen olyan dolog, amit nem értetek, mit miért csinálunk. Legyen az taxitáncosokról, legyen az etikettről, legyen az zenéről, bármiről. Ezeket fogjátok kifejteni, hogy mégis ez szerintünk mi lehet, illetve hogy mi lehet rá a megoldás, ha van ilyen. Úgyhogy igazából maga az etikett az, amivel szerintem el is kezdhetjük ezt. Felkérés kontra visszautasítás, és hogy van ennek valami menete. Beszélgettünk már a felvétel előtt erről a témáról, és most Szegmének van egy megvilágosodása, így a felkérés, lekérés, etikett világából. Én valaha versenytáncos voltam, és ott egy picit másképp működött a társastáncos közegben a felkérés, illetve a tánc legvégén az, hogy hogyan viselkedünk. Átlag bachata órákon én azt tapasztaltam mindenhol, nemzetközi workshopokon is, egyszer fölkérünk egy hölgyet, rendszerint azt, aki a bemelegítés után a legközelebb áll hozzánk, és azzal beállunk egy körbe, majd utána ugye a párok folyamatosan mennek körbe, és úgy történik a párváltás. Addig a társastánc órákon az volt a tanár kérése, hogy a fiúk jobb oldalra állnak, a lányok bal oldalra, áthaladtunk a termen, fölkértük a lányokat, majd a tánc végén megköszöntük a táncot, és ha más nem, 2 lépésnyi szimbolikus gesztussal, de visszakísértük őket a helyükre. És nyilván ez jelent meg utána a bulikon is. Én fölkértem valakit, majd visszakísértem a parkett szélére, ha csak nem jött közbe valaki, aki azt mondta, hogy ő viszi tovább a hölgyet egy következő táncba. A bachata bulikon meg nagyon sokszor találkoztam azzal, hogy én visszakísértem volna a hölgyet a parkett szélére, de igazából így szám végén megköszönte, adott esetben akár meg is ölelt, nagyon kedvesen, és ott hagyott a parkett közepén. És akkor gondoltam, hogy jó, hát akkor én is keresek valaki mást, akivel táncolhatok, csak nekem ez kezdetben nagyon furcsa volt. Aztán megszoktam, hogy valószínűleg itt nem része a bulikultúrának az, hogy vissza kell kísérni. Én már nem ebbe nőttem föl. És igazából az, amit mondasz, az, hogy pacsi, és megyek tovább, az most már szerintem ehhez a műfajhoz is úgymond hozzá tartozik, mint olyan. A pacsival egyébként nincs is semmiféle kifogásom, sőt, néha pacsival végződik, néha egy öleléssel, hogyha nagyon jól sikerült a tánc. Nekem ez az egyetlen furcsa, hogy ahol befejeztük, ott válunk el egymástól. De te is mondtál valamit, ami meg nekem is nagyon újdonság volt, azzal kapcsolatosan, hogy hogyan viszonyul a térhez a felkérés. Igen. Amiatt is jön ez, mert ugye az órákon is, amikor megyünk tovább, ugye ott se lekísérés, amit te mondtál, mint a versenytáncban, hanem pacsi, és körbe megyünk tovább. Tehát valószínűleg az emberek is ehhez vannak szokva, hogy pacsi, tovább, ez nem egyfajta bunkóság, fogalmazzunk így, hanem szimplán ez van megszokva. Viszont ha vannak olyan nagyobb terek, pár száz fős bachata termek is, amik ugye vannak, ha valaki bent táncol a terem közepén, ő már nem fog valószínű kimenni, és kintről felkérni valakit, hanem több mint valószínű, hogy ő bentről, akivel ugye befejezték, azt fogja felkérni, ha már korábban még nem táncolt vele. Nagyon kevés az a fiú szerintem, aki úgy fog partnert választani magának, hogy akkor visszamegy a helyére, és fölkér egy újat. Hanem inkább pacsi, tovább megfordul, és aki ott van közelében, azt akkor fölkéri táncolni. Ez szerintem egy rettenetesen fontos információ, mert nagyon el tudom képzelni, hogy nagyon sok olyan lány van, aki egy tánc végeztével gyorsan kisiet a parkett szélére, hogy mutassa, hogy ő szabad, és őt fel lehet kérni, és lehet, hogy pont ezzel rontja a saját esélyét annak, hogy a következő számra valaki táncoljon vele. Pont ezért szerintem az a fajta felfogás lány szempontjából, hogy akkor én kiállok a táncparkett szélére, és ott várom azt, hogy valaki engem fölkérjen, nekem ez is már egy picit idejét múlt. Tehát számomra ez már nincsen jelen. Igenis, ha a lány akar táncolni, akkor nézze ki a fiút, akivel szeretne táncolni, és kérje föl. És szerintem már ez egy nem ciki, 2
Azért nagyon sok olyan emberke van, aki nem mondjuk budapesti, hanem mondjuk Székesfehérvárról, vagy Tatabányáról, vagy bárhonnan, Budaörs, Ért, bárhonnan jön föl bulizni. Azért, ha szívünkre tesszük a kezünket, nem akarunk egész nap a táncparket színen állni, és várni azt, hogy valaki fölkérjen minket. Menjünk oda, igenis kérjük föl, és igenis táncoljunk vele. Már ez egyáltalán nem ciki, fiúként meg abszolút nem. Fiúként nem érzem ledegradálva magam azért, mert engem fölkérnek táncolni. Sőt, én mondjuk kifejezetten szeretem is, hogyha felkérnek. Abszolút. Én is láttam azért az elmúlt évek, évtizedek során, ahogy változott ez a tendencia, és én nagyon értékelem, amikor felkérnek. Természetesen majd fogunk beszélni arról, hogy felkérés és visszautasítás, és akkor hogyan történik ez, hogyha a lányról van szó, hogyan történik ez, ha fiúról van szó, de minden esetre én is megtisztelve érzem magam, amikor odalép hozzám valaki és felkér, és egyáltalán nem gondolom azt, hogy ciki lenne a lánynak felkérni a fiút. Nem, de sokan gondolkodnak így. Igen, ez egy folyamatosan változó gondolkodásmód, még mindig picit még benne vagyunk abban, hogy a férfinak illik fölkérni a hölgyet. Holott igazából azt gondolom, hogy most már... Olyan világból a lány is táncol fiút, ott már ez valószínű kezd egy kicsit kikopni. Tehát, hogy lányok, akik álltok a táncparket szélén, menjetek, vadászatok, kérjetek föl a fiúkat táncolni, nem ciki. És higgyétek el, örülni fognak neki a fiúk. Még valamit, ami talán segít, hogyha már egyszer téged fölkért egy fiú, és egy jót táncoltatok, és láthatóan kedves volt, élvezte, örült neki, hogy táncoltatok, bátran. Mert már megtörtént egy első találkozás. Ez ad egy olyan ismerősséget, amivel talán könnyebb kezdeni. Igen. És itt fontos megjegyezni, hogy nem azért nem táncol veled még egyet mondjuk, mert nem voltál jó, hanem egyszerűen nálunk ez valahogy bevált, hogy egy zenés táncokról van szó. Én mondjuk kifejezetten szeretek csak egyet táncolni egy lánnyal. Én nagyon ritkán táncolok egymás után kettőt, akkor az nagyon meg kell, hogy fogjon. Vagy meg kell, hogy lepjen, és akkor na, kipróbálok még egy-két dolgot. Ez általában kezdőbb lányokkal van, aki meglep. És akkor, na jó, akkor még egyet, és akkor nézzük meg, hogy meddig tudom ezt elvinni. Tehát ilyenkor igen, de én általában egy tánc után lerakom, és jön a következő. De ez nem amiatt van, mert nem volt jó a tánc, én ebben nőttem fel. Szerintem ez egyébként személyiségfüggő. Én szeretem, hogyha van egy baráti közeg, amely körülvesz, akár egy ilyen social is, felkérek ismeretleneket is, de szeretem, hogyha újra és újra visszatérhetek azokhoz az emberekhez, akikkel én komfortosan érzem magam. Nem mondom, hogy kétszer nem táncolok a buliba valakivel, bár ez is ritka, de egymás után kétszer nem, bármennyire is jó. De erre a problémára jöttek létre a taxitáncosok, nem tudom, hogy ki mennyire hallott már róla. Neki pontosan ez a szerepe. Ugye meg is van különböztetve általában a tömegben, ugye, hogy egy villogó van rajta, egy kitűző van rajta, a póló van rajta. És neki pont az a szerepe, hogy ő kéri is föl a lányokat a táncparket szélén, vagy éppen a fiúkat, mert ugye lánytaxisok is vannak, de ők azért vannak ott, hogy táncoltassák az embereket. Tehát nyugodtan menjetek oda, mert ők nem bulizni jönnek, hanem igenis segíteni azokon az embereken, akik viszont nem tudnak annyira, vagy nem akarnak annyira felkérni, vagy ritkán járnak a bulikba, és nem ismerik a fiúk vagy lányok őt. Tehát emiatt mindenképpen érdemes fölkérni, ugye, és vagy szerintem őket. Egy nagyon fontos dolog, mondjuk ez elsősorban nyilván azokra vonatkozik, akik még nincsenek azon a szinten, vagy nem elégedettek a saját tánctudásukkal, hogy a taxitáncosok rendszerint azt gondolom, hogy egy tánciskolának a haladóbb táncosai közül kerülnek ki. De ezzel együtt azért vannak jelen, hogy a legkezdőbb emberekkel is boldogan és örömmel táncoljanak. Ne jelentsen az gátat, hogy jaj, de hát én még nagyon kezdő vagyok, ő meg már annyira ügyes. Igen, annyira ügyes, hogy vállalta, hogy táncol veled. Így van. És azért vette fel azt a pólót, azt a villogót, azt a kitűzőt. Így van. Viszont ugye itt jön be az a téma, hogy visszautasítás. Így van. Én azt gondolom, hogy finoman fogalmaz, azért ennek vannak lépcsőfokai, hogy egy visszautasítás az mikor ér el arra a szintre, hogy már bunkóság. Én azt gondolom, hogy itt a legjobb az, hogy őszintén elmondjuk, hogy figyelj, most iszok egyet, ezt kihagyom, de a kövi számra táncolhatunk. De akkor emlékezz is rá. Vagy figyelj, most éppen ez a szám, ez olyan, hogy ez nekem most nem jön be, vagy meg létsző következőt, hogy mi lehet a következő szám. Vagy éppen azt mondom, hogy most táncoltam egymás után, nem tudom, 5-6-ot, pihennék egyet. Van egy csomó olyan mondat, ami szerintem nem bántó. De az, hogy bocs nem vagy benne abba a körbe, akikkel én táncolok. Vagy először ismerkedjünk meg, és utána majd táncolok veled. Na ezek azok a mondatok, ami szerintem bunkóság. De az viszont nem szép. Hogyha még szépen is mondod, hogy figyelj, most nem, mert pihennék, de föl kell egy másik fiú táncolni, és elmész vele. Igen. Na ez a non plus ultra. Erre akartam kitérni, hogy egyrészt azt gondolom, hogy visszautasítani mindig mindenkit ér. Abszolút így van. Engem nem, de maga, igen. Természetesen. A kommunikáció múlik minden. Egyrészt az, hogy őszintén szóval vitatkozom azzal, amit az előbb mondtál, hogyha kedvesen valaki mosolyogva azt mondja, hogy köszönöm, nem,
én nem gondolom, hogy feltétlenül meg kell indokolni. Már csak azért sem, mert engem már utasítottak sokszor vissza valamiféle indokkal, ami aztán később láthatóan nem történt meg. Valaki azt mondta, hogy pont cipőt vált, és fél óra múlva ugyanabban a cipőben volt, és akkor azt éreztem, hogy nem kellett volna megindokolni, elég kedvesen, mosolyogva, udvariasan visszautasítani. És azt gondolom, hogy nyilván vannak olyan emberek, akikkel mondjuk konstans módon valaki nem akar táncolni, ezért sem biztos, hogy érdemes azt mondani, hogy majd a következő számra. De ezzel együtt azt gondolom, hogy annyira intim az, amit mi csinálunk egy socialben, és ez nem csak a bacsatára vonatkozik, hanem adott esetben egy szalszára is, hogy muszáj, hogy én biztonságban is jól érezzem magamat ahhoz, hogy értelmezhetővé váljon az egész esemény, az egész szituáció. Hogyha valaki engem kibillent ebből a biztonságérzetből, kell, hogy meglegyen az a szabadságom, hogy én vele egyáltalán nem táncolok. Ettől függetlenül vele is kultúráltan, szépen, udvariasan és kedvesen kell kommunikálni azt, hogy nem. Ami viszont valóban egyértelmű, hogyha valakit visszautasítok, akár akarok vele később táncolni, akár nem, arra a számra beállni valaki mással, az viszont egy rettenetesen udvariatlan dolog. Nyilván ezt be lehet vállalni, amikor azt mondom, hogy engem nem érdekel, ki mit gondol rólam, én így vagyok jó, ahogy vagyok, de azért ezt a többi ember is előbb-utóbb fogja látni, és fogja tudni, hogy te így reagálsz, szerintem. Visszatérve arra, hogy azt mondtam, hogy vannak olyan emberek, akikkel bármilyen okból is nem akarunk táncolni, annyit mindenki megérdemel, hogy ha fölkért és visszautasítottad, akkor ezt az egy számot tekintsük elveszettnek. Ebben igazad van. Ugye ez mindenképpen jobb, hogy indoklás nélkül mondasz nemet, de másra viszont elmész, mert akkor nyilván a fiú, ugye a lány is tudja azt, hogy vele van a probléma, akkor valószínűleg kétszer nem fog belefutni ebbe a dologba. Az viszont, én nem tudom, hogy ennél van-e rosszabb, amikor úgy mész el valakivel táncolni, hogy ez egész tánc egy szenvedés. Egy mosolytalan, száraz, sótlan valami, hát annál még az is jobb, hogy bunkó nélkül lesz a francba. Így van. A sótlanság és a pofavágás egy dolog, de annál azt hiszem megalázóbb nem történt velem, mint hogy valaki úgy táncolt végig velem egy számot, hogy közben a parkett szélén lévő nagymenő nemzetközi tanárokkal szemezett és nevetett össze. Nekem van erre 3 megoldási javaslat. Első, velem is volt ilyen, csak alaplépés. Ha te nem tisztelsz meg engem azzal, hogy legalább rám nézel, akkor én miért táncoljak veled mást? Akkor táncolok alaplépést. Át 1. Át 2, amikor tudom, hogy alapvetően rossz paszba van, akkor csak arra megyek, hogy egy mosoly legalább legyen a végén. És olyan dolgokat próbálok neki csinálni, amitől esetleg ebből őt ki tudom rángatni. A 3, ami a csúnyábbik verzió, hogy csak olyanokat táncolok, amiket nem tudnak csinálni. Ha te így, akkor én is így. Bennem van egy ilyen revans érzés az ilyeneknél. Igen, én ezt megértem, csak ez feltételez egy meglévő magas szintű tánctudást. De az első, az működik? Nem, az működik természetesen. Az működik. Közben viszont az jutott eszembe, hogy azért ez egy eléggé férfi szempontú megközelítés most, mert én azt gondolom, hogy vannak olyan fiúk is, akik fölkérnek egy lányt, majd úgy táncolják végig a számot, mint hogyha ez egy nagyon komoly áldozat lenne a részükről. Mit tud kezdeni egy lány ezzel? Én azt mondom, hogy lánynak még nagyobb a repertoárja, mert azáltal, hogy a fiú ennyire érdektelen, tud úgy táncolni a lány, hogy igazából használja a fiút arra, hogy ő táncoljon. Díszítéseket csinál, vagy olyan elemeket tesz bele, ami igazából szóló elem, de a párosba belerakja. Szerintem a kezdő fiúkra jellemző az, hogy ilyen sótlanul kezd el táncolni, mert csak a figura. Hol az egy? Oké, most az egy megvan, most akkor mit táncolok rá? Jó, most szenzuál van. Jó, már eltett 4-8-as, úristen, már táncolnom kéne valamit, de mit táncoljak? Belemegyek ebbe a mókuskerékbe. Na és ilyenkor van az, hogy a lány akkor tud egy kicsit magára fókuszálni. A 3, én láttam már ilyet, talán Ancsi is csinált ilyet régen, a fiú lefelé nézett végig a tánc közbe, és fogta és az állát fölpöckölte. Vagy elkezdett integetni neki, hogy nézd rám, hogy itt vagyok, hogy táncoljunk együtt. És valakit ez visszahozott, valakit még mélyebbre süllyesztett, de általában visszahozza őket, és akkor van egy ilyen felszabadultság, hogy itt vagyok, és segítek. Beszéltünk a visszautasításról, nekem azért már volt vitám férfi társaimmal arról, hogy viszont visszautasítást el kell fogadni. Remélhetőleg az a visszautasítás kultúrát keretek között történt. Vannak fiúk, akik végtelenül fel tudnak háborodni azon, hogy őket visszautasították, és ez nagyon problémás. Azzal együtt, hogyha azt mondjuk, hogy, és ezzel most veszélyes vizekre vezek, azt hiszem, mert talán a folyamatban még nem értünk el egészen idáig, de hogyha azt mondjuk, hogy a lányok is bátran felkérhetik a fiúkat, akkor ezzel elvileg azt is kell mondanunk, hogy a fiúknak is meg kell adni ezt a szabadságot, hogy visszautasítsanak egy lányt. Igen, ebben igazad van. Azért sóhajtozok egy kicsit ezen, mert hát ez egy nehéz téma.
Én azt veszem észre, hogy általában azért kérnek fel a lányok táncolni valakit, mert szeretnének vele táncolni. A fiúknak az szerintem nem azért kér föl lányokat táncolni, mert pont vele akar táncolni, hanem mert ő táncolni akar, és idézőjelesen végigmegy a lányokon. A lányok felkérése szerintem nagyon célzott. Elismer téged annyira, hogy fölkér ilyen táncolni. Ha a harmadik táncod van egy huzamba, és nem ittál, nem ettél semmit, vagy nem pihentél egy kicsit, akkor szerintem van jogod arra, hogy ezt mondd, hogy nem. De én azt gondolom, hogy a lányoknak pontosan azért, mert annyira ritka, hogy a lány kér föltáncolni valakit, szerintem a fiúknak kevesebb indoka van arra, hogy akkor nem menjen el vele táncolni. Nekem ez a véleményem, nagyon kevés az a lány, akit visszautasítok. Általában, hogyha én DJ-zek, akkor nem szeretek felkérni táncolni lányokat, mert szeretem nézni a tömeget, mi jön be nekik, mi nem jön be. Amikor viszont elmegyek, és nem az én szervezésem, akkor meg van az a szabadságom nekem is, hogy azt mondom, hogy most pihenek egyet, hogy most iszok egyet, hogy most elmegyek ide, beszélgetek most egy kicsit. Nekem nagyon-nagyon kevés olyan helyzet volt, amikor visszautasítottam valakit, de rendszerint az a valaki az már bőven letett az asztalra annyit, hogy vissza akarjam utasítani. Ami érdekes azért, mert ez azt gondolom, hogy szintén egy olyan dolog, ami fiúkkal kevésbé rendszeresen fordul elő, hogy egy lány nem adekvát módon viselkedjen, de közben pedig megint Ezt kifejted nekem, hogy mit jelent ez? Igen. Az, hogy nagyon erős alkoholgőzben, szinte rám zuhanva tapadt rám minden egyes alkalommal, az borzasztó kellemetlen volt. Hát ezt mondjuk meg tudom érteni. Igen, ezt meg tudom Viszont érteni. közben, amit az előbb elkezdtem, hogy jellemzőbb, hogy fiúk nem tartják be azokat az alapvető határokat, amikről azt gondolom, hogy a műfai sajátosságaihoz tartoznak. A bacsata, a kizomba, de talán még a szalsz és minden társas tánc azért egy olyan testi közelséget feltételez és követel meg, ami viszont egy sikamlós terep tud lenni, hogy nagyon picit kell lejjebb csúszni annak a kéznek ahhoz, hogy már nagyon rossz helyen legyen. Nagyon picit kell másképp táncolni ahhoz, hogy az nem megengedhető legyen. Mit tud csinálni a lány, hogyha már felkérték, azt mondta naivan és ártatlanul, hogy igenis szembesül egy ilyen helyzettel? Az első, hogy ismerje föl. Nagyon sok lány azt gondolja, hogy csak véletlen volt. Ő nem azt akarta. Az még bent van a határon belül, de még sincs annyira bent. De minden bent van, ami nem az az alapszint. Itt kell elkezdeni, hogy igenis várjuk el a fiútól, hogy betartsa azokat a pozíciókat, azokat a tartásokat, amiket be kell tartani, mint a lány is tud, hogy hol vannak ezek a határok. Következő, azért van annyi szabadság a lánynak, hogy a melkosán a fiúnak mindig ott van a keze. Amikor háttal vagytok a fiúknak, akkor igenis ott van az a pozíciós előny, hogy igen, jobb kézzel át tudom tenni a kezét máshova, amikor ugye háttal vagytok a fiúknak. Amikor olyanba víz bele, rád esik, told el magadtól nyugodtan. De ha el se sikerül, és nem érzed, és nem tudod, akkor viszont a szervezőhöz kell menni. Először a DJ-hez, és hogyha a DJ elég intelligens ahhoz, akkor fog szólni valakinek, vagy ő maga megoldja. Nálam ez is van, én megoldom, hogyha szól valaki, akkor egyből fogok oda menni az emberhez, és szólok, hogy na most volt elég a buliból, de ezt mindenképpen meg kell tenni. Tehát nekem nagyon sok esetem volt, amikor a lányok jöttek oda, hogy ezzel a fiúval, ez a baj, azzal a fiúval, az a baj, ez ezt mondta nekem, ilyen stílusba. Én kérdés nélkül megyek oda a fiúhoz, és mondom azt, hogy egészségetre. Merjetek oda menni. Ha nem a bulin, akkor utána a tánctanárodhoz. Hogy ezzel mit kezdjek, mit csináljak, kihez fordul. Tehát igazából már ott indul a dolog, hogy edukáljuk az lányokat arra, hogy mik a lépcsők. Tanuljam meg ezt kezelni, tanuljam meg, hogy mikor, hol van a fiú keze, hogy meddig mehet el. De tanuljam meg a tanáromat is megkérdezni arról, hogy ez még belefért, vagy ez már nem fér bele, vagy mit tudok tenni ezzel. És aztán megyünk tovább. Hogy utána szóljak a buliba valakinek, hogy figyelj, segíts már, mert ez meg ez úgy ért hozzám, ahogy nem kéne. Ha el sem sikerül, akkor gyere hozzánk, DJ-khez, gyere hozzánk, szervezőkhöz. Kérdés nélkül fogunk oda menni. Igen, én azt gondolom, hogy ez azért rettenetesen fontos, mert nyilván sokszor könnyebb a konfliktust elkerülve valahogy túlélni azt az egy táncot, és utána továbbiakban visszautasítani az illetőt. De közben kell egyfajta közösségi fellépés az olyan emberekkel szemben, akik nem tartják tiszteletben ezeket a határokat, mert hogyha adott esetben én túléltem ezt a táncot vele, és nem teszek semmit, akkor még rajtam kívül 5 másik ember fogja elszenvedni ugyanazokat a, bocsánat a nagyon erős szóért, de hogy De az mit értesz az abuzusokat, alatt, hogy közösségi összefogás? hogy azt mondom, hogy nem csak magamért állok ki, hanem az összes többi nőért, akit ez a férfi fel fog kérni a buli további részében. Hogyha valóban olyan szintű határátlépés történik, vagy rendszeres ez a határátlépés, mert ez egy nagyon-nagyon zavaros mesdje, hogy mikor lépett át olyan szinten határt, hogy már valóban szólnom kell a szervezőnek, mikor van az, hogy csak neki kell jeleznem, hogy ez nem volt rendben, de minél előbb állítjuk meg ezeket a folyamatokat, annál több emberrel teszünk jót.
meg vagyok róla győződve, hogy van néhány olyan ember ezeken a socialokon, akik rendszeres vendégei, és akik mindig a határán játszanak ennek a folyamatnak, és nem tud semmit csinálni vele sajnos. És soha senki nem szól nekik, következésképp nincsenek igazán tisztában azzal, hogy amit több tesznek, az nincs rendben. Ez azért nagyon-nagyon rossz, mert ő azt fogja érezni, hogy ez még belefért. Tehát lányok, muszáj felismernetek ezeket, és muszáj valakinek ezt jelezni és szólni, mert a többieket tesztek rosszat, hogyha nem ezt teszitek. És van még egy terület, ami talán kevésbé bántó, de közben szerintem ugyanebbe a kategóriába tartozik, mégpedig azok a fiúk, akik durván vezetnek, olyan figurákat próbálnak meg, és úgy levezetni, hogy ez a te testi épségedet veszélyezteti, vagy egyszerűen csak diszkomfortos. Nyilván ebbe beletartozik akár az is, hogy én vezetőként nem tudom, hogy te milyen ízületi problémákkal küzdesz, és adott esetben megpróbálok egy olyan döntést levezetni, amit egy másik párom nevetve megcsinál, neked viszont konkrét fájdalmat okoz. Biztos, hogy van egy csomó olyan helyzet, amikor szólni kell a partnernek, hogy kérlek finomabban. Nyilván ebben benne van az, hogy a tanfolyami tematikának nem csak az kell, hogy része legyen, hogy arra edukáljuk a lányokat, hogy hogyan viselkedjenek egy problémás helyzetben, hanem arra edukáljuk a fiúkat is, hogyha kapnak egy visszajelzést, az ellen nincs vita. Hogyha egy lány azt mondja, kérlek finomabban vezess, akkor egyértelmű, hogy egyetlen egy lehetőségem van, stílust kell váltanom, és elkezdeni figyelni nagyon saját magamra arra, hogy mit csinálok. Hát ezt a legnehezebb kiküszöbölni, hogy olyan fiúval táncoljak, ez már viszont visszajön a visszautasításhoz. Már akkor viszont igen, ha tudom, hogy ő így vezet, akkor zokszón nélkül mondok rá nemet. Szépen udvariasan, de nem. Ha viszont elmentél vele, ez egy nagyon nehéz dolog, de hogyha elmentél vele, akkor meg vállalod. Ha csak nem azért mész el vele, hogy segíts neki visszajelezni. Én azt gondolom, hogy ez viszont egy nagyon-nagyon fontos dolog. Nagyon sok ember nem akar bunkónak tűnni azzal, hogy szól valamiért. Miközben ezért, ahogy mondtam az előbb a másik történet esetében, nagyon sok fiú nem kap soha reális visszajelzést arról, hogy amit csinál, az nincs rendben. Tehát lehet nagyon kedvesen azt mondani, hogy figyelj, értem, kérlek kicsit vezess finomabban, és hogyha a fiú ezt újra és újra kapja, akkor lehet, hogy valóban elkezd arra figyelni, hogy másképp kell vezetnie, mint amit eddig tudott. Hát na, ez nagyon fontos, igen, hogy ez be tudjon épülni ugye a lányoknak, meg a fiúknak a tudatába, hogy ez nem ciki. Fogadni sem ciki a fiú részéről ezt. Sőt, egyfajta edukatív dolognak kéne felfogni a fiúnak is. Csak ugye bejön az ego, és akkor megint visszajövünk. Bejön a félelem a konfrontációtól, csak igen. Közben ugye megint visszatérve a beszélgetés legelére, social, ez egy közösségi esemény. Együtt építjük a közösséget, mi egyesével vagyunk ennek a közösségnek a tagjai, és nyilvánvalóan van egy szervezőség, egy vezetőség, amely valahogy meghatározza az egészet, de az, hogy én hogy veszek részt ebben, az is részévé válik ennek a közösségi kultúrának. És nehogy azt higgyük, hogy ez nem megy körbe. Maximum az elején csak meg lesz jegyezve, hogy hát igen, most ez nem volt jó, de tudni, hogy utána a lányok között van ilyen, be az öltözőbe, be a mosdóba, és ez ketté tört, ez nem figyelt, ez rángatott, ez nem tudom, ez hozzám ért úgy, ahogy. Remélem, hogy ezek is vannak. Mármint, hogy reméljük, hogy ezeket is megbeszélitek, legalább egymással első lépésben. Legalább egymás között beszéltek meg, ez muszáj. Igen. Ez muszáj. Én nagyon-nagyon szeretném aláhúzni, amit Brumi az előbb mondott, hogy igen, fel kell keresni a szervezőket, és beszélni velük, és tematizálni ezeket a dolgokat. Igen, mindenképpen. Tehát a szervezőnek a dolga az, hogy gyere is vissza a bulira, amit szervezek. Itt jön be a dolog, hogy mitől lesz jó egy buli, mitől lesz jó egy social, mitől lesz jó egy olyan esemény, ahol te kikapcsolódsz. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon szubjektív dolog, de mégiscsak valahogy vannak olyan tényezők, amik meghatározóak. Az nem fog működni, az biztos, hogy a táncosnak is jó legyen, és a szervezőnek is jó legyen. Erre akartam kitérni, hogy az első rögtön a tér. Táncosként én nagyon sokszor tapasztalom azt, hogy a jól esőnél szűkebb helyen vagyunk többen. És mégsem látok arra törekvést, hogy szervezzük ezt egy nagyobb térbe, mert láthatóan ennyien nem férünk el, vagy nem tudjuk úgy kitáncolni magunkat. Mit gondol erről egy szervező? Nyilván a rossz része az az, hogy nem tudsz úgy szervezni egy helyet, hogy megbecsüld, hogy hányan lesznek. Nem fogod tudni megbecsülni szerintem. Maximum van egy múlt, hogy itt általában ennyien vannak, és akkor ehhez belövöm, de azért minden szervező picikét feszegeti ezt a határt. Mondjuk van a Danny G koncertje, amit szervezünk, egy viszonylagosan nagy hely, ahol maximalizálva van a létszám, és több ember tudna jönni. Az érdeklődés nagyobb rá. Lehet, hogy mondjuk még egy 10-20 embert beengednénk, viszont ketté ágazik a dolog. Még sose voltunk itt, tehát nem tudjuk, hogy ez az x100 fő, ez mennyire lesz tömeg. Ha a szervező azt mondja, hogy ide csak x100 ember férhet be, mert mosdók, mert kijárat, mert bármi, akkor ezt el kell fogadni. De ilyen szervezővel nem mindig találkozol.
A másik út pedig az, ami egyébként sokszor előfordul, hogy azért ezek általában horribilis összegben vannak. Szervezőként azt is kell néznem, hogy vagy nem szervezek ilyet, 2, megszervezem, de akkor vállalnom kell azt, hogy picikét a létszám túlmegy ezen. 1500 forintból egy olyan hely, ahol elfér kényelmesen 200-300 ember, az nem termeli ki. Mert még van rezsie, még van DJ-je, még van recepciósa, még van bármilyen. És akkor nyilván nem non-profit a cég, tehát nyilván keresni is akar rajta valamit. A probléma ott van, amikor ez túlzóan is átmegy. Tehát amikor már azt mondom, hogy már ütközöl egy alaplépés közben is. Na, az a katasztrófa. És ilyen téren örülök annak, hogy mondjuk ez a Danny G-s esemény így megy le, hogy nincsen félelmem azért, mert rosszul érzi magát az ember, mert hogy nincsen helye. Mert van helye, lesz helye, kivéve hogyha tolonganak ugye pont a színpad elé, akkor nyilván kevésbé, de összességében lesz helye táncolni az embernek. De azokkal a bulikkal meg nem tudsz mit kezdeni sajnos, amikor elmész és tömeg van. Akkor dönthetsz úgy, hogy hazamész, vagy dönthetsz úgy, hogy hát megpróbálod, és akkor max az utolsó másfél órában fogsz tudni jókat táncolni. Ez nagyon nehéz. Szervezőként ez baromira nehéz. Nyilván akinek van egy múltja, és látja azt, hogy itt általában ennyi és ennyi ember szokott lenni, tud úgy dönteni, hogy ide akkor maximum 300 fő, maximum 250 fő, de meg is húzom a határt. De sajnos azért ezt látva, hogy mik vannak most a piacon, nagyon nehéz meghúzni ezt a határt, szerintem. Hogyan befolyásolja a zene? Az, hogy jó lesz egy social vagy sem? Ha Dominikait játszol, akkor sok helyed lesz. Ha Dominikai Bacsatot játszol, akkor sajnos lesz időt pihenni, inni, enni, mert a tánctér az kiürül. Igazából én azért is érdeklődöm ez iránt, hogy ki mit gondol arról, hogy mitől jó egy social, mert tőlem nagyon sokszor kérdezik meg egy buli után a barátok, akár táncosok, akár nem, hogy milyen volt. És én mindig csak azt tudom mondani, hogy nekem jó, mert ott volt ez a 4-5-3-6-7 ember, akivel én szerettem volna táncolni, megszólalt az a néhány dal, amire én szeretek táncolni, de ez az én saját nagyon egyéni és nagyon specifikus megélésem, és nagyon nehezen tudok arra vonatkozóan általános információt adni, hogy ez egy jó buli volt, vagy nem volt egy jó buli. Én azt mondom, hogy akkor lesz jó egy rendezvény, hogyha a résztvevőknek olyan zenéket játszol, amit ők nap mint nap, hétről hétre hallanak. Vagy ő maga hallgatja otthon, át 1, át 2 pedig a tanfolyamokon, az óráin ezeket hallgatja, és van egyfajta ismerettség benne. És meg is lehet nézni, hogy általában, hogyha egy tánctanár DJ is, lásd mi mondjuk én, akkor nálam a bulikon többnyire olyan emberek jönnek, aki hozzánk is jár. Nyilván nem a zene miatt jön első, hát nem tudom, lehet, hogy a zene miatt is jön, de hogy nagyon-nagyon-nagyon fontos, hogy nézd azt, hogy mi most a trend. Külföldi DJ-k mit játszanak, külföldi bulikról egy csomó videó van, amikor lehet hallgatni azt, hogy mik mennek, nagy tanárok mire táncolnak. Azért táncosként mindenki néz videót, mindenki néz YouTube-ot, Instagramot, TikTokot, mindenki néz. Azokat kell játszani, amiket ott hallanak. Ha nem játszod le azokat a számokat, nem játszol le egy szexokonrópát, akkor szar a buli. Mert egyszerűen le kell játszanod. Az mindenki szereti, és mindenki most táncol rá. De ha játszol egy Louis Vargást, akkor nem biztos, hogy az emberek megjegyzik. Tehát mindenféleképpen kell nézni azt, hogy mi a menet. Én ezért nem szeretek táncolni, mert muszáj látnom, hogy a tömeg hogy mozdul rá. A retróra mozdul most rá, a lassú zenékre mozdul rá, a populárisabbakra mozdul rá. Ha kiürült a táncparket, akkor utána vissza lehet őket hozni egy populárisabb számmal. Ha igen, akkor ez a vonulat, akkor kevés új zenét kell játszani. Be kell építeni, mert be kell építeni, de kevesebbet fogsz tudni beépíteni ebből. Nyilván szervező olyan DJ-t fog hívni, aki tudja, hogy jó zenét játszik, de DJ-ként olyan zenét kell játszanom, ami tudom, hogy a piac szeret. Legalábbis én így működök. Nem tudom, hogy te mit gondolsz erről. Mindenképpen kell egyfajta érzékenység arfelé, hogy mire reagál a nagyobb csoport. Minden buli után van olyan, aki azt mondja, hogy most túl sok volt a remix, túl sok volt az autentikus, túl sok volt a retro, de azért látni kell és el kell fogadni azt is, hogy nekünk DJ-ként azt kell nézni, mire mozog a tömeg. Igen, persze. Ha a tömeg megmozdul egy feldolgozásra, akkor onnantól kezdve tudni, hogy lesz 3 számomi feldolgozás. Ott kell tartani az embereket. Ha ez nekik tetszik, akkor ezt kell játszani. Ha a retro tetszik, egy TX-trányó, egy por favor, akkor azt kell játszani, mert akkor az emberek folyékonyak rá. By the way, az ilyen fesztiválokon, ami egy többnapos buli sorozat, erre figyelünk is, hogy az első nap menjen le a populárisabb része. Viszont már mondjuk vasárnap szinte alig játszunk populárisabbat. Mert az egész hétvégén a táncórákon, a show alatt, a szombati főbulinál már hallgatták ezeket, és nem akarjuk harmadjára is berakni a Jendedör az RR-át, mert már lement 3-szor vagy 2-szer biztosan. Viszont akkor nyúljunk vissza egy João Luis Guerrára, nyúljunk vissza egy régi Romeo Santosra, nyúljunk vissza Carlos Rosséra. Még ismertek, de van egy ilyen felüdülés, hogy de jó, hogy nem kell meghallgatom a Susu Hayes-t, vagy a Te Esperót még egyszer, unom.
akkor viszont elő kell venni ezeket, a régieket, a Fadedet, akkor elő kell venni a Shallow-t, mert nem annyira populáris most már. Világos. Úgyhogy nagyjából ezek azok, ami a socialökre, ugye a bulikra jellemző témák. Kommentbe írjátok meg, légy szíves, hogy van-e esetleg olyan téma, ami titeket érdekelne mondjuk ebből a témakörből, mint social, illetve írjátok meg azt is, hogy nektek milyen bulik azok, amik bejönnek. És nincs más dolgotok, csak érdekeljetek minket Spotify-on, YouTube-on, azt megköszönjük, hogy dobtok ránk egy lájkot, illetve kövessetek be minket Spotify-on és YouTube-on egyaránt, és találkozunk a következő adásban. Köszönjük szépen a figyelmet, sziasztok! Sziasztok!